Orbán Viktor Berlin és Róma után Párizsban folytatta a körútját, Európa nagy fővárosait tulajdonképpen végigjárta a július 1-i határidő előtt. Ezen a napon veszi át Magyarország a soros elnökséget Belgiumtól. Kapcsolunk Csepeli Rékához, a Nemzeti Közszolgálati Egyetem Ötös József Kutató Központ Európa Stratégiai Kutatóintézetének munkatársához Párizsba. Kezét csokrom, jó estét kívánok! Jó estét kívánok! Ugye ma délben a magyar miniszterelnök az EP választások nagy vesztesével, Emmanuel Macronnal ebédelt. Két teljesen ellentétes politikai bolygón élnek ők. Milyen kérdések forogtak az asztalnál? Igen, hát itt két fő csoportról volt szó. Egyrészt hát nyilvánvalóan, ahogy ezt Orbán Viktor is mondja, ennek a diplomáciai nagy üzemnek volt része ez a párizsi látogatás, ahogy ön is említette, Berlin és Róma után. Tehát itt elsősorban a magyar EU elnökségnek a programpontjait beszélték meg, illetve a holnapi brüsszeli csúccsal kapcsolatos, ugye a top jobs, a legfontosabb pozíciókba kerülő nevek merültek föl, illetve hát a magyar és francia belpolitikai kérdésekről, illetve közös együttműködésről volt szó. Valóban a francia sajtó úgy vezette föl ezt a magyar látogatást, Orbán Viktor látogatását Párizsban, hogy ez két teljesen ellentmondásos politikai pozíciót képviselő vezető találkozásáról fog szólni. Ugyanakkor, amit megtudhattunk a találkozó, illetve az ebéd kimeneteleképpen, az az, hogy Franciaország és Emmanuel Macron teljes mértékben elfogadta és támogatja a magyar prioritásokat az EU elnökséggel kapcsolatban. És hát több ponton azért ugyan valóban mindig az ukrajnai helyzetet hozzák előtérbe, hogy Orbán, illetve Magyarország nem támogatja Ukrajnát, Ukrajna csatlakozását sem. Természetesen nem úgy említik a francia sajtóban, hogy békepárti Magyarország, hanem úgy, hogy nem támogatja Ukrajnát, mint egyetlen EU-s ország. Tehát ez már önmagában is egy kis csúsztatás, legalábbis én így érzékelem. Ugyanakkor számos ponton, ha megfigyeljük a magyar elnökség prioritásait, számos ponton azért vannak egyezések Macron politikájával kapcsolatban, többek között a demográfiai kérdéssel kapcsolatban tudnám ezt megemlíteni, hiszen januárban Emmanuel Macron meghirdetett egy demográfiai újrafelfegyverkezést, Rearmement démographique néven, és rögtön urbanizációval vádolták az ellenfelei Emmanuel Macron. Tehát itt vannak azért, tehát a versenyképességgel kapcsolatban is azért közös pontokat találhatunk. Emmanuel Macron április 25-én Sorbonne-on mondott beszédében is ezeket a pontokat emelte ki. Nyilvánvalóan a gazdák támogatásában is egyet kell, hogy értsenek, hiszen ezen a ponton nem is lehet másképp lépni a francia gazdák reakcióiból kiindulva. Tehát én úgy érzékelem, hogy annyira nincsenek ellentmondások, ezt szereti a francia sajtó beállítani, bizonyos sajtóról beszélek természetesen, hogy Orbán Viktor az EU-t támadja, Ukrajnát nem támogatja, tehát egy ilyen sarkalatos, szélsőséges kritikával él a magyar kormány politikájával szemben, és különösen Orbán Viktorral szemben. Érdekes volt, ezen úgy erre fölkaptam a fejem, illetve hát, viccesnek is találtam valahol, hogy ugye a Rubik kockával fémjelzett logóval jelzett magyar elnökséget egyből Orbán Viktor, mint Monsieur Veto, Orbán, mint maga a fejtörő, fejtörést jelentő politikusként állították be, illetve hát előtérbe hozták azt is, hogy Trumpot utánozva, ugye a Make Europe Great Again szlogent használja. Réka, bocsásson meg egy pillanatra, ha jól tudom, akkor ma délután Jordan Bardellával és Marine Le Pennel is találkozott a miniszterelnök. Nagyon úgy tűnik, hogy Bardella vezet a hétvégére kiírt választásokon. Mennyire, vagy arról lehet-e tudni, hogy ott mi hangzott el, illetve arra is kíváncsi lennék, hogy mennyire készül Macron arra, hogy úgy kell majd elnökösködnie, hogy egy ellenzéki, ráadásul egy jobboldali miniszterelnöke lehet.
Bizony, hát én itt érzem ki igazából ezt a két különböző bolygón való politizálást, amit ön is említett a Orbán-Macron kapcsolattal viszonyában. Tehát itt azért inkább arról van szó, hogy a franciáknak ugye 40%-a, ha jól számoljuk, a szélső jobboldalra, illetve a radikális nemzeti jobboldalra adta le a voksát, tehát 10 franciából 4. Na most erről nem tudok még konkrét tumot mondani, hogy mi történt a Marine Le Pen és Jordan Bardella-val való találkozás alatt, ugyanis még túl korai ez, 17 órakor kellett, hogy találkozzanak, és ezt ennek még nem voltak nyomai a francia sajtóban. Gondolom, hogy ez ma este fog valamilyen bonot, de hát ez hozzá kell tenni azt is, hogy a nemzeti tömörülésnek most nagyon sűrű a programja, hiszen összesen 48 óra van hátra a vasárnapi szavazás síg, tehát amíg kampányolhatnak, hiszen 4 nap van hátra, de 48 órával az urnák megnyitása előtt lezárják a kampányolást, tehát itt nagyon feszült a helyzet, és az az érdekes, hogy nem is a választópolgárok részéről, hanem a pártok részéről rendkívül feszült a helyzet. Egy órával ezelőtt Emmanuel Macron egy második pókerblöfként bejelentette, hogy itt akár polgárháborúról is lehet szó. Bocsásson meg egy pillanatra, amikor ellenzéki miniszterelnökkel kell együtt dolgoznia az elnöknek, azt cohabitationnak, együttélésnek hívják, jól tudom franciául, háromszor volt ilyen a francia politika történetben. Mennyire voltak sikeresek ezek az időszakok? Na most itt különbséget kell tennünk, tehát háromszor volt valóban az ötödik köztársaság ideje alatt, ezt már Charles de Gaulle 58-ban felveti ennek a lehetőségét, hogyha olyan helyzet alakul ki, akkor ez a bizonyos társbérletként fordítjuk le ezt a cohabitation kifejezést. Valóban háromszor került erre sor, Mitterrand, Chirac, Jospin, tehát többször volt erre már precedens, ugyanakkor itt mind a három esetben két ugyan ellentétes, de mérsékelt pártról volt szó. Na most a mostani francia helyzetben antagonisztikus ellentétek vannak egyrészt Emmanuel Macron pozíciói között, másrészt a vezető, méghozzá magasan vezető nemzeti tömörülés pozíciói között, illetve olyan mértékben polarizálódott a helyzet, hogy itt ugye a három hét alatt lezavart pánikkampány keretében itt két szélsőség kerül tulajdonképpen egymással szembe. Egyrészt az új népfront, ami ugye egy 1936-os Léon Blum féle tömörülést, antifasiszta tömörülést elevenít föl, illetve a másik oldalon a nemzeti tömörülés, Marine Le Pen és Jordan Bardella nevével fémjelezve, és a kettő között próbál ugye Emmanuel Macron lavírozni, magát centristának nevezve, és a két szélsőség veszélyeire hívva föl a figyelmet, és talán még egy újabb, hát azért igen riasztó hír lenne az, hogy itt igen komoly biztonsági készülődés indult el, ugyanis azt feltételezik, hogyha különösen, hogyha a nemzeti tömörülés nyeri meg többségi szinten a vasárnapi első fordulót, akkor itt bizony kivonulhatnak az emberek az utcára. Tehát itt mozgósítani kezdték a hadsereget is, a csendőrséget is, rendőröket is látunk már ma az utcán. Ezt nem tudom megmondani, hogy az olimpiára való készülődés, tehát itt azért olyan sűrű a francia program itt az elkövetkezendő néhány hétben, hogy ezt nehéz megkülönböztetni, hogy miért minden esetre készülődik a francia rendfertartás, a prefektúra bejelentette, hogy mozgósítják. Meglátjuk, ez ugye a francia választási rendszer kétfordulós, és az eddigi tapasztalatok szerint Le Pen ellen mindig összefogott mindenki a második fordulóban, így akadályozták meg a győzelmet. Cseppeli Réka, nagyon szépen köszönöm az alapos elemzést. Köszönöm szépen.